köbüşürük, il tanıkan köbüşürük, aksağı tökü doluğa, yargı tekim köptürük. Ökkenin sakta kaymağı, hölgyeim és uraim, szeretettel köszöntöm kedves nézőinket a Hun Televíziónak a Összefogás parancsa című műsorban. Ez egy most egy új, mostan újra kezdődő műsor lesz, ahol a különböző civil szervezeteknek a elöljárói vezetőit kértük föl, hogy egy közös gondolkozásban részben analizáljuk a utolsó eseményeknek a politikai hátterét, illetve olyan dolgokat próbáljunk kianalizálni, amelyek a magyar nemzetnek a életét befolyásolják, a jövőjét befolyásolják. Nézzünk szét Amerikába, Európába, Ázsiába, milyen hatások vannak ott az ottani események a mi életünkre. Ezt a műsort mi rendszeresen akarjuk elindítani, minden szerdán lenne egy ilyen műsor. Részben pártok is részt vehetnek egy ilyen műsorban, de hát mi a Összefogás parancsának a szimbólumaként úgy érezzük, hogy nagyon nagy szerepet kéne vállalni a civil szervezeteknek. Méghozzá lehetőleg olyan civil szervezeteknek, amelyek mögött nem két ember van, hanem lehetőleg sok ember társul egy bizonyos eszmem mögött. Itt fölírtunk egy pár olyan gondolatot, amit szeretnénk már egy picit kivesézni. Legyen az első téma például a devizahitel kérdése. Ugye itt két olyan szakember is van, aki a devizahitellel folyamatosan foglalkozik. Kozma József barátom, Ölvecki István barátom. Ugye István, te egy jogász vagy, te viszont magad varázsoltad magadba egy olyan helyzetbe, hogy egy sokszor szakértőbb vagy a sok szakértőknél is, hiszen is vannak jogászok, akik hozzád jönnek tovább képzésre, mert már annyira profival váltál ezen a területen. Ez mondjuk azért kicsit enyhén szól, a túlzás. Mindig túlzásba esel, amikor barátokról beszélsz, így van. A helyzet az, hogy nekem jók voltak a tanítóim. Mint például István is, tőle is rengeteget tanultam, és még nagyon sok embertől. De hát ennek épp ez a lényege, hogy tanuljunk egymástól, mert ez a mint a mostani műsornak is a címe, az összefogásnak az alapja. Hát most átadom a szót Istvánnak. Most hirtelen. Ha már a műsor tematikájáról beszélünk, akkor azt hiszem, hogy nagyon jó az összekapcsolása, hogy a külpolitika és a devizahitelesek, mert nincs olyan messze a kettő. A devizahitelesek mindig azon gondolkoznak, hogy hogy kerültem én ide? Mi történt ebben az országban, hogy ilyen igazságtalanságok történtek? Akkor mindig ki kell néznünk egy kicsit az országon kívülre, hogy a gondok honnan is érkeznek, a problémák honnan érkeznek, és ha ezt tudjuk, akkor talán a megoldást is megtaláljuk. Nem véletlenül mondjuk az összefogást, mert ha mi bent összefogunk, akkor lehet, hogy jobban tudjuk érvényesíteni az érdekeinket, mint ha se tudjuk, hogy ki mondja nekünk itt a vezérszót. Kedves István, én nem vagyok jogász, úgyhogy lehet, hogy most én, ahogy én látom az egészet, nem biztos, hogy fedi a valóságot. De ugye én úgy látom, hogy Magyarországon az úgynevezett rendszerváltás után egy olyan politikai vezetés alakult ki Magyarországon, most független attól, hogy melyik párt volt ebben a hatalmon, sok különbséget én személyesen nem látok közöttük, de ezek teljes mértékben lefeküdtek a nyugati érdekeknek. És ennél fogva végülis a nyugati országoknak egy jó része, az történelmileg egy abszolút gyarmatosító szellemiségű országból áll. Most, hogy meglátják azt, hogy van Európában, nem is olyan messze tőlük, egy olyan ország, aminek az államvezetése mindent csinál, csak a népének az érdekeit nem képviseli, kellő vehemenciával, kellő hangsúllyal, teljesen természetesen minden hiának rácsapnak, és ahol csak lehet, kiszipolyozzák ezt az országot. Hát mitől változtak volna ők meg az évszázadok útján?
hogyha ez benne van, ez a gyarmatosító mentalitás a vérünkben. Te igaz, hogy itt azt mondod, hogy tekintsünk ki a külföldre, de itt én szerintem a belföldi politikumnak a nagyon nagy felelőssége van ebben, hogy a országot ilyen szinten kihasználták a külföldi érdekképviseletek. Nem tudom, hogy ezt most rosszul látom, vagy ti nagyon eltérően ítélitek meg a dolgot. Ez így igaz, csak úgy gondolom, hogy a kormányoknak nincs mozgástere. Tehát attól, hogy nemzeti a kormány, és mondjuk én lennék a kormányfő, körülbelül egy hétig lehetnék a hatalmon úgy, ahogy én szeretném. Tehát jönne az Unió, és azt mondaná, hogy diktátor vagyok, jönne a Helsinki Bizottság, és azt mondaná, hogy nincs Magyarországon demokrácia. Tehát látjuk ezeket a fékeket. De bocsáss meg, hát így is mondják, már most nem akarok belekötni a szavaiban, nehogy így érezzek, de ezt így is megkapjuk, tehát nap mint nap olvashatunk akár Németország, akár Francia, de Anglia vezető újságjaiban ilyen cikkeket, hogy Magyarországon diktatúra van, és menetelünk erőteljesen a diktatúra felé. Nem akarok hazudni, 3-4 hónappal ezelőtt már olyan címet is láttam egy németországi újságban, nem tudom megmondani melyikben, hogy Budapesten verik a zsidókat. Tehát valami elképesztő hazugság özön van. Nézzétek, nem akartam magamhoz ragadni a szót, de én mindebben azt látom, hogy a monetáris diktatúra egy olyan szintre érkezett el a világba, ahol úgy döntött, hogy bizonyos államokat mindenképpen tönkre fog tenni. És ezekben a bizonyos államokban úgy tűnik, hogy vastagon benne vagyunk mi is. Természetesen beigazad van, hiszen nézzük meg, amikor a Sárközi francia miniszterelnök úr úgymond a, hát lehet, hogy csak névrokonság van, de a rokonságot egyik pillanatról a másikra haza deportáltatta. Érdekes módon nem volt akkora felháborodás, mert ugye a romániai, bulgár, meg esetleg a magyar cigány kisebbséget, meg a szlovákot, meg mindenkit visszahajtottak. Ugye azért mondtam, hogy testvériség lehet benne, mert Gárdonyi Gézának az örökbecsű műve az Egri csillagokban, Borna Missa Péter mellett Sárközi volt, aki a tűzkereket ugye elkészítette. És hát az emlékeimben ugye a filmben is az volt, hogy hát egy kendő volt az oldalán a Sárközinek, tehát ezért gondoltam, hogy valami rokonság csak lehet közöttük. Na ebben a formában ugye látható, amit mondtatok, hogy vannak országok, ahol bármit meg lehet tenni, vannak országok, ahol, hogyha az ember azt mondja, hogy tegyük fel, uram, bocsán, kimeri mondani Magyarországon, hogy én magyar vagyok, akkor ebben az esetben már minden jelzőt elkezdenek ráaggatni. Nem, hát jártam úgy, hogy egyszer egy ügyfél eljött hozzám és segítséget kért, devizahitel problémája volt, stb. És megoldottam neki a problémáját, és majd egyszer csak közölte velem, hogy hát ő már gyakorlatilag kellemesen csalódott. Mondom, miért? Azt mondja, ő azt hitte, hogy ilyen magyarkodás lesz majd itt, mármint a jogsegélyirodájába. És mondom, ez mire alapozta? Hát mert hogy látta a Szent Koronát, meg esetleg ilyen angyalos címert, meg ilyesmit. Nemzeti színű zászlót. Nemzeti színű zászlót. És én egyetlen egy kérdést tettem fel ekkor a kedves ügyfélnek, ne haragudjon. Ön milyen nyelvet beszél? Azt mondja, magyart. Ennyi már? Hát magyarkodik? Hát Magyarországon magyar nem tud magyarkodni, mert magyar. Azt tud magyarkodni, aki nem magyar. Magyar. Tehát én se tudok, tehát a német nem tud németkedni. De a francia tud. Franciázni? Ki tudja, nem próbáltuk. Egyébként ahhoz hadd csatlakozok, ahhoz a mondatodhoz, hogy Magyarországon csak magyar tud magyarkodni. Nekem ezek azért fájdalmas dolgok, mert
Nekem mindig ilyenkor eszembe jön Zrínyi Miklós híres mondata, aki azt mondta, hogy horvát vagyok, tehát magyar. Tehát ezek érdekes dolgok. Tehát a magyar az nem biztos, hogy etnikai kategória, én sokkal inkább egy értékrendi kategóriának gondolom, egy minőségi kategóriának, és szerintem ezért is hisztériáznak ilyen borzasztó módon, mert lehet, hogy a magyar átlagember ezt nem tudja, de az ellenfeleink ezt hihetetlenül tudják, hogy ez egy minőségi kategória, és ez a magyarkodás ellen való, hogy mondjam, küzdelmük, ez abszolút nem véletlen. Ezen még nem gondolkodtad? Nem hiszem, hogy az ellenséget itt föl kéne értékelni, hogy ők ezt annyira tudnák. Hát annyira nem annyira tudják. Intelligensek, hogy ők ezért egyrészt nincsenek tisztában mi őstörténelmünkkel. Lehet, hogy egy bizonyos szűk rétege az ő politikai elitjéknek, vagy vallási elitjéknek ezzel tisztában van, de hogy a nagy általánosságban a nemzetünk között élő ellenségünk ezzel nincsenek tisztában. Hiszen teljesen más miatt csinálják ezt, amit csinálnak. Egyrészt Magyarország ugye egy olyan ország volt, ami évszázadokon keresztül az égvilágonak mindenkinek nyitott kaput engedett. Az jöhetett Magyarországra, aki csak akart. Azt telepedett itt le. Aki elfogadta annak idején ezt a közönségnek az a hétköznapi normáit, az nyugodtan le tudott telepedni Magyarországon. És ennél fogva rengeteg olyan nép telepedett be Magyarországra, és nem kis mennyiségben, amelyek egyszerűen más érdekeket képviselnek, mint az országnak a többsége. És ők viszont úgy tudnak érvényesülni igazán, hogyha a magyar népnek a alapvető érdekeit folyamatosan nyomás alatt tartják. Ez a betelepülés, ez egy izgalmas kérdés. Hát azért, hogyha visszanézünk a történelembe, látjuk, hogy a Habsburgok uralkodása óta emelkedett ez meg tűrhetetlen mértékű vé. Tehát azért a Habsburg királyaink előtti korszakokban én nem érezném, hogy olyan borzasztó nagy volt a betelepülés, hiszen egy nagyon összetartó és végtelen értékrendjéhez ragaszkodó nép élt itt, aki befogadta ugyan, valóban befogadta az idegen, de csak akkor, hogyha ezt az értékrendet magáévá tudta tenni. Az ősi falu közösségek, azok hihetetlen módon zártak voltak, és nem etnikai alapon voltak egyébként zártak, hanem értékrendileg voltak zártak. Etnikailag is, ugye megnézett például, hogy a Erdélyben a szászok, azok azért eléggé izoláltan éltek a többi etnikumtól. Nem is vitatom, de... A cigányság is izoláltan él a több, él mai napig a többi etnikumtól. Ezt kétségkívül elismerem, a zsidóság is izoláltan él a többi etnikumtól. De ők szélsőséges nacionalisták is. Hát az a gyűlölet, ami mondjuk időnként a cigányság egyes csoportjai, mert ugye nem minden cigányra vonatkozik azért ez se, de egyes a csoportjainál látszik, az egyszerűen hihetetlen. A szászokról, hát a szászokról meg csak annyit mondjunk el, hogy amikor annak idején Bocskai fegyverbe hívta az erdélyi nemességet, azok első szóra jöttek. A székelység kis beszélgetés után jött. A szászok nem jöttek. Tehát ők valóban, de hát azt is tudni kell, hogy az Andreanum volt az első olyan önkormányzatiság az egész világon egyébként, amit második András adott az erdélyi szászoknak, ami egyébként, hát ebből a szempontból példaértékű lehetne, mert ha belegondolunk, hogy sehol másút nem akkor, hanem még 100 évekkel később sem adtak ilyen szintű autonómiát senkinek, és akkor nekünk mondják azt, hogy mi itt fajgyűlölő... Ez nem csak etnikai szinten, hanem vallási szinten is így volt Magyarországon. Az európai országok között mi voltunk az elsők, akik vallási szabadságot adtak a itt élők. Tordai országgyűlésen, igen. És ugye nemzeti autonómiát is adott az ország. Erre egy aktuális dolog jutott eszembe, hogy ugye a híradásban lehetett hallani, amikor a pápa lemondott, Benedek pápa lemondott, és akkor mondták, hogy hát ilyen a világtörténelemben egyszer fordult elő, hogy egy pápa úgymond önszántából, és nem hát végelgyengülésben mondott le. De ugye azt is elfelejtették megemlíteni,
ha jól emlékszem, Zsigmond királyunk volt az, aki lemondatta azt a pápát, mert hát mondjuk, hogy nem azt az értékrendet képviselte, amit egy keresztényi pápához illő lett volna. Mm. És hát most ugye megválasztották Ferenc pápát, hát bízunk benne, hogy aki eredetileg Péter. Aki eredetileg Péter. Nem tudom, hogy jó az információm, de talán ott Olaszországban, Rómából származó egyébként a Péter pápa. És hogy is van ez a jóslat a Vatikánnal kapcsolatban? Most pedig Dél-Amerikában is. Igen, Dél-Amerikában. Tehát az nem ilyen semmit, Argentinában rengeteg. A pálosok is rengeteg helyre mentek el. Ez igaz. És ebben az esetben főleg a jezsuiták, azok meg éppen a hittérítésnek voltak ugye az úttörői, és ugye a Ferenc pápa az egy jezsuita. Jezsuita, igen. Ebben a formában. Hát most nem tudom, hogy ezek a jóslatok mennyire lehet elfogadni, mert hiszen volt a 2012. december 21-i jóslat is, és mindent jósoltak, nem következett be. Emlékezzünk rá a 2000-es évre, akkor is jósolták a világ végét, nem következett be. Szeretnek az emberek jóslatokban gondolkozni, mert azt látják, hogy a reményt gyakorlatilag csak onnan kaphatják meg, hogyha abban reménykednek, hogy valamely jóslat előbb-utóbb beteljesül, és na végre nekik van igazuk. És ebben az esetben azért vegyük azt észre, hogy ma Magyarországon az országos probléma, most azt mondom, hogy devizahitel. Devizahiteles problémák. Mindenki erre ugrik, de miért probléma ez? Nem lehetne probléma. Hányszor módosították azt az időpontot, amikor bevezetik majd az eurót. Bevezették volna már 2007-ben, most nem beszélnénk deviza problémáról többek között. És ebben az esetben is, hogyha azt nézzük, hogy mi itt a probléma, gyakorlatilag az, hogy az embereknek nincs pénze. Miért nincs pénzük? Nincs munkahelyük. Miért nincs munkahelyük? Hát én nem tudom, én körbe megyek, nagyon sokat járok az országban, mert járok tárgyalni Nyírbátorra, járok tárgyalni Szegedre, Pécsre, Kecskemétre, Nagykanizsára, tehát mindenfelé az országba. És én azt látom, hogy a régi üzemek, gyárak, TS-ek a torzói vannak meg. Tehát akkor, amikor itt a gyarmatosításról beszéltetek, gyakorlatilag azt kell látnunk, hogy ez a modernizált gyarmatosítás, ami most már nem konkrétan puskával és karddal döntik el, hanem fehér asztal mellett, fehér papíron, fekete tintával szépen leírják, hogy kinek mi lesz a sorsa. És ebben az esetben, bárhogy is nézzük, nincsen munkalehetőség, az emberek nem tudnak megélni, rengetegen keresnek meg például családsegítő szolgálattól, hogy mit tudnak tenni. Hát ezeknek az embereknek nincs pénzük, nem tudnak ügyvédet felfogadni, nem tudják az alapvető jogaikat érvényesíteni. És ebben az esetben, bárhogy is nézzük, azonnal sérül az alkotmányos joga. Hol van a demokrácia? Hogyha demokráciáról beszélünk ma Magyarországon, nem lehet demokráciáról beszélni abban az esetben, hogyha bármely állampolgárnak a demokráciában nincs annyi joga, hogy érvényesítse a jogait. És jelen pillanatban úgy állunk most, hogy azok, akik már, azok az állampolgáraink, akik leszorultak, illetve kiszorultak a társadalmi perifériára, azok bizony nem tudják, ott van a problémájuk, hogy annyi pénzük nincs, hogy telefonáljanak.
hogy időpontot egyeztessenek. Nem beszélve arról, hogy annyi pénzünk nincs, hogy följönnek mondjuk egy demonstrációra vidékről Pestre, hogy egy megfelelő erőt tudjanak képviselni. Hát, megmondom őszintén, én ezeknek a demonstrációknak nem vagyok a híve. Sok értelme, hogy nincs. Másképpen inkább el tudnám képzelni. Nézzük meg a múltunkat. Mindig jó az, hogyha a múltra visszatekintünk, mert sokszor mondják, hogy minek a múltat bolygatni, minek. Ha van egy fa, és a gyökere rossz, nem ismerjük, hogy van, nem ismerjük a fának a gyökerét, akkor miből gondoljuk, hogy jó lesz a termés, jó lesz a lombozata, és az új hajtások is megfelelőek lesznek. Ismernünk kell a múltunkat, a gyökerünket, ahhoz, hogy a jelenben megfelelően tudjunk tenni és dolgozni. És ebben az esetben én azt gondolom, hogy ha az alapvető problémákat nem csak ilyen politikai szlogenként, hogy majd 1 millió munkahelyet teremtünk, mármint ígéret formájában, de 2 milliót megszüntetünk. Tehát ebben az esetben nem a közmunkaprogram az, ami munkahelyet teremt, és nem az a megoldás, hogy 500 000 ember dolgozik már kint külföldön. Nekem nagyjából az ügyfeleimnek a hát nagyjából 10-15%-a külföldön dolgozik, és úgy próbálja belapátolni a pénzt a feneketlen banki zsákba. De egyszerűen az embereknek a megélhetése és az államnak a felelőssége, most mindegy, hogy ki van kormányon, ki van hatalomban, tehát most nem akarok szidni egyiket se, de vegyük azt alapul, hogy amikor az MNB a kormány döntése alapján az úgynevezett árfolyam lebegtetést, az árfolyam sávot megszüntette, onnantól kezdve szabadult el minden, akkor elvileg be kellett volna vezetni az euró elszámolást, az eurót, nincs ez a probléma. Egyébként is felmerül az a kérdés, hogy ugye egy szerződés megkötésénél, ha én, mint fogyasztó, ugye az államnak a garanciáját élvezem, meg a másik is, hogy nem változtatja meg a feltételeket, a háttér feltételeket, a gazdasági feltételeket. De ebben az esetben, akkor, amikor nagyon sokan megkötötték ezeket a devizaszerződéseket, abban bíztak, hogy ott van az az árfolyam lebegtetés, árfolyam sáv, nem mozdulhat el olyan mértékben a deviza, hiszen sok esetben 5% van megjelölve, hogy na az már egy nagy mértékű elmozdulás. Tegyük azt hozzá, hogy nagyjából 2008 és 2009 között cirka 25%-os elmozdulás történt ebben az esetben. Csak egyetlen egy mondatot hagyd tegyek hozzá. Én olvastam 2006 őszén a Bankszövetségnek egy kiadványát, amelyben ők ebben a tanulmányban arról értekeztek, hogy az úgynevezett menekülő valuták várhatóan az elkövetkezendő 2-3-4 esztendőben nagyon erősen ingadozni fognak, és mindenképpen pontosan a várható euró gyengülés miatt a menekülő valuták felé fordulnak majd az emberek, nagyon fel fogják ezeket a valutákat vásárolni, ezáltal annak az árfolyama emelkedni fog. Tehát már 2006 őszén telén ezt a Bankszövetség előre jelezte. Hogy lehetséges akkor az, hogyha ezt a Bankszövetség már akkor tudta, és ezt kiadta egy ilyen tanulmány formájában, hogy a szakember, hiszen hát a bankot mindenképpen szakembernek kell látnunk, hiszen az ügyfél, aki bemegy, az egy hozzá nem értő személy, aki csak a hitelél megy oda, de a bankba kell, hogy szakértő legyen, hiszen ha jól tudom, ezt nektek kell jobban tudni, még hitelbírálati díjat is kértek. Na most hitelbírálati díjat csak az kérhet el, akinek jogosítványa van erre, hogy át tudja világítani azt a személyt, hogy az alkalmas-e arra hitelre, vagy tévedek? Ez pontosan így van. És akkor nincs felelőssége? A jogszabály azt mondja ki, hogy a hitelezés onnan indul.
hitelvizsgálat, és a behajtásnál fejeződik be. Aztán azt mondja, hogy a kölcsönnek az ellenszolgáltatása a kamat. Mint a tőkének a használata, világos, és mint a kockázata. Tehát ugye azért kell bevizsgálnom, hogy tudjam, hogy milyen kamatszintet határozzak meg, mint bank. És innentől kezdve ugye van egy üzleti kockázat. És itt pontot kellene tenni, ha nem élnénk ebbe a liberális világban, akkor minden fix lenne. Fix lenne a törlesztő részlet, fix lenne a kamat. És ragyogóan megélnénk, de hát akkor ki tudna trükközni a tőzsdén? Ennyi az egész. Én viszont azt látom, amit az előbb te mondtál, és ahhoz hagy kapcsolódjak megint, hogy olyan felelőssége, olyan óriási felelőssége van a magyar államnak, mert valahogy nekem az az érzésem, hogy az állam nem a funkcióját tölti be már régóta, tehát nem az állampolgárokat képviseli. Bocsánat, álljunk meg itt egy szóra. Igen? A funkcióját nagyon betöltötte a devizahitelezés vonatkozásában. Ugyanis az államnak, majd arra kitérünk, hogy kell-e képviselni az állampolgárt, de először is nézzük a funkcióját. Az államnak mi a funkciója? Az adószedés. És ebben az esetben a devizahitelek vonatkozásában miért nem emelte fele a szavát az állam? Nagyon egyszerűen. A forgalmi adó vonatkozásában 25% beszaladt az üres államkasszába. És nézzük azt meg, hogy ebben az időszakban 2006-tól gyakorlatilag annyira egyik, tehát lehet látni a Magyar Nemzeti Banknak a honlapján van egy statisztika, gyönyörűen lehet látni, hogy most mondok egy ilyen példát, júniusig volt mondjuk 10 millió vagy milliárd forint értékben, ez júliustól meg ötszöröződött ennek az értéke, amit kiadtak kölcsönként, és utána az folyamatosan, drasztikusan emelkedett. Miért? Azért, mert az állami hozzáállás, az állami szerepvállalás az arra ösztönözte, mivel az állam ekkor már teljes mértékben eladósodott. Nem tudta finanszírozni a működését, ehhez viszont az kellett, hogy ott van egy valamely pénzügyi tanácsadó, azt szokta mondani, hogy az ingatlanok az egy holt tőke, ott ülsz rajta, de nem használod. És ebben az esetben ezt mobilizálták, ezt a tőkét, hogy a rengeteg hatalmas ingatlan mint értéket szépen behitelezték. És ebben az esetben, bárhogy is nézzük, ha jól emlékszem, talán a polgári törvénykönyvünk 5-ös, 6-os szakaszában benne van egy olyan, hogy kártérítést lehet ugye kérni ebben a vonatkozásban, hogyha népgazdasági érdekeket sért. És azért vegyük már alapul, nézzünk az ingatlan piacra. Milyen feltételeket állapítottak meg a bankok? Van egy kölcsön, ami gyakorlatilag egy számlahitel, mert nincs mögötte fedezet, van egy számlahitel, van egy dologi ellenérték, az ígérvényt, amire azt mondják, hogy az egy mondjuk 10 millió forint, tegyük fel 60 ezer svájci frank, kotér, de ez csak egy ígérvény. Viszont én mellé teszem a konkrét megtestesítőt, fizikai... És az a fedezet. És az a fedezet. Igen, de azt forintba tartom nyilván. Ha és amennyiben legalább annyit tett volna meg a bankfelügyelet, meg az állam, hogy kérem szépen, egyenlően kell értékelni azt, mert hiszen annak az ingatlannak a szerződés megkötésekor mondjuk volt 25 millió forint az értéke, amit ki kell fejezni svájci frankban, kapott rá 10 millió forint hitelt, amit kifejeztek svájci frankban, és ebben az esetben, hogyha változik az árfolyam, az ingatlan értéke is értékén marad, és nincs ez az ingatlan piaci krak, ami jelen pillanatban megtörtént. Gyakorlatilag itt az államgazdasági érdek sérül azzal,
hogy az ingatlan piacnak az értéke leértékelődött, és miért? A túlzott banki tevékenység miatt, a túlzott korlátozás nélkül kiállított blanketta szerződések okán, amire vonatkozóan nem lehet a fogyasztónak gyakorlatilag egyetlen egy gondolata sem szerepelhet abban a szerződésben, nem jelenik meg az ő akarata a szerződésben. Ezek egy diktátumok. Tehát folyamatosan blankett a szerződés, az egy diktátum. A szerződési akarat gyakorlatilag abban valósul meg, hogy vagy aláírom, vagy nem. De abban az esetben még ez sem, hogyha szüksége van arra a szolgáltatásra, vagy arra a termékre, akkor ebben az esetben, hogyha monopól helyzetben van az a szolgáltató, akkor még ez a döntési akarata sem valósulhat meg a fogyasztónak, az embereknek. És itt volt a csapda. Egyrészről az, hogy az állam, hogy az államkasszát fel tudja tölteni ezekkel az áfa bevételekkel, mert bárhogy is nézzük, ingatlan vásárlás esetén ment az államnak az illeték, építkezés esetén ment a forgalmi adó. Tehát nagyon keményen fellettek ezek töltve, és hát talán meg csodálkozunk rajta. Nézzük meg azt, hogy az nyavajás átkos rendszerben annak idején, amikor nagyon el voltunk adósodva, volt 20 milliárd dollár adósságunk a rendszerváltás idejében. Most van 160 milliárd. Miről beszélünk? Én nem látom ebbe az országban azt a fejlődést, ami a 160 milliárdból megcsinálták. Persze, hát ezt kiszivattyúzták, hát ez egyértelmű. Oké, rendben van. Hogy lenne fejlődés. Rendben van. De akkor ebben az esetben bocsásson meg a világ. Tegye már meg a tisztelt kormány, hogy már tovább az embereknek az életét nem engedi zsarolni. Nem engedik, le kell állítani. Nagyon egyszerű módon megteheti kisajátítással, sajátítsa ki a bankot. Megteheti faktorálással, vásárolja fel a követelést. Azokkal a feltételekkel, amilyen feltételekkel ő is, mármint a bank értékesíteni. 10-20%-on szokták a követelést eladni. Vagy most azt kell mondanom, hogy egyéb lehetőségek, egyéb változásokat is be lehet még hozni ebbe a rendszerbe, vagy pedig ott van az öncsődnek a lehetősége, ami vonatkozásában, hogyha vegye a kockázatot, nem csak a fogyasztónak kell egy üzleti vállalkozás vonatkozásában kockázatot vállalni, hanem a másik félnek is. De bocsáss meg, itt legtöbbször nem is üzleti vállalkozásról van szó, mert egyszerűen ingatlan hitelt vettek fel, lakást vásároltak, stb. Tehát ez egy kicsit még rosszabb, mint hogyha valaki üzleti kockázatot vállal. De bocsánat, félreértettél. Az üzleti kockázat az a bank részéről van. Neki ez üzlet. És az ő üzleti kockázatára gondolok akkor, amikor az van, hogy rosszul döntött, rossz terméket adott a piacra, rossz terméket adott el, rossz szolgáltatást, mert gyakorlatilag ezek visszafizethetetlen termékek, visszafizethetetlen szolgáltatások. Vegyük azt alapul, devizavételi árfolyamon történik ugye az értéke, a folyósítása a hitelnek. Deviza eladási árfolyamon történik a törlesztés. És akkor innentől kezdve van a csalás, mert hogyha azt mondom, hogy én nyilván tartok valamit devizavételin, akkor azt mindig az aktuális devizavételi árfolyamon tartom nyilván. De amikor én azt mondom, hogy kérem szépen megállapítani, hogy mennyi az én tartozásom devizában, de tudom, hogy mennyi a devizában, forint ellenértéke mennyi, akkor azt mondja, hogy deviza eladási árfolyamon szépen kiszámol nekem egy kolibris összeget. És van egy érdekesség a dolognak, hogy a deviza, a vétel és deviza eladási árfolyam közötti árrést a bank saját üzleti döntésé alapján szabadon állapíthatja meg mindenféle objektív hatás figyelembe vétele nélkül. Ő úgy dönt, hogy most 10 forintot
5 forint a különbség, akkor az lesz. És ebben az esetben itt is van még egy tisztességtelen rész. De itt számtalan csalás van, tehát nem csak ez tökéletes, de hadd kérdezzem meg tőled, mert ugye te gyakorló jogász vagy, én úgy tudom, én közjogász vagyok, de te azt hiszem magánjoggal foglalkozol, ugye? Igen. Hogy én úgy látom, hogy itt az államnak kötelezettsége lett volna rögtön a legelején arra, attól függetlenül, hogy most ezt szépen elmondtad és megindokoltad, hogy a büdzsé bevétele miatt volt erre szükség. Hogy fizessék az államadóságot. Értem, de mégis az államnak, tehát nem ezért hoztuk létre, vagy az őseink valamikor nem azért hozták létre az államot, hogy egy adószedő állammá váljon. Ez, ha emlékeim nem csalnak, ez Kis Pipintől kezdődően fejlődött idáig, de most ebben nem menjünk bele. Tehát a kérdésem, én úgy gondolom, hogy az államnak először is perbe kellett volna azonnal hívni a bankot a csalás miatt, hiszen ez egy büntetőjogi kategória, amit a bankok elkövettek, első lépcső. Második lépcső, fel kellett volna ajánlani nekik, hogy lehet ebből a büntetőjogi kategóriából kilépni akkor, ha egy in integrum restitúció következik be, tehát visszaállítják az eredeti állapotot, ha az az illető 50 ezer forintos havi törlesztő részletet vállalt, akkor tessék arra a törlesztő részletre azonnal visszamenni, közben elszámolni, hogy mennyit fizetett túl, akkor addig és azt szünetel. És az is forintosítva. Természetesen, ez az egész, ez a menekülő valutának a beaprikálása, ez is a csalások egyike szerintem. Tehát tévedésbe tart ugye a anyagi haszonszerzés céljából. De mondom, nem ez a kérdés, mert inkább térjünk erre vissza. Szerinted ennek az eredeti állapot helyreállításának lett volna polgári jogi szempontból bármilyen akadálya? A kérdés ott merül fel, amikor a pénzügyi biztos azt mondja, hogy tárgyalni kell az állammal, tárgyalni kell a banki képviselőivel, a bankszövetséggel, hogy mi a megoldás. Én meg azt mondom, hogy miről tárgyalunk? Hát jogszabályok vannak. Tárgyalni lehet arról, ha tartozó nekem 10 000 forint, hogy valamennyit elengedek. Igen. De a 10 000 forint jár, és azt én ki tudom a bíróságon hozni, igen, az már nem lehet tárgyalás. Szóval induljunk ki abból, hogy én elmegyek a bíróságra, ott megállapítottam a semmiséget. MNB alapkamattal egy forintos devizahitel nélküli szerződés lesz, és ki tudom járni a bíróságon, hogy az eredeti törlesztő részlettel. Hiszen én csak arra voltam képes, arra szerződtünk, úgyhogy azt kérem szépen a tisztelt bíróságtól, hogy legyen jó hozzám, és ugyanabban a részletben állapítsa meg az én tartozásomat. Nem szerződés áll vissza, hanem a bíróság mondja ki, hogy amivel én tartozom eredeti állapot helyreállításában, azt részletekbe fizethessen meg. Hiszen a másik fél érdekét nem sértem. Hát ő pont erre szerződött annak idején, csak ő arra gondolt, hogy na majd még erről leszedünk néhányszor 100 000 forinttal többet is. Igen. Tehát ezt a bíróságon ki lehet hozni. Csak most annyit kell tudni, hogy ezt jogszabály minden átámasztja, a joggyakorlat ugye az még lassan poroszkál, hogy a devizahiteleket elismerjék, hogy ezek semmi szerződések. Tehát itt pontot is tehetünk rá, innentől kezdve csak olyan megoldás jöhet szóba az állam és a bankok oldaláról, amit említettél, hogy adós konszolidáció. Tehát kivásárolom, mint állam a bankoktól, azt ettől kezdve a bankokat elfelejtettük. Na bocsáss meg, de ezt megint a közpénzekből tudják csak megcsinálni, márpedig én ellene vagyok annak, hogy közpénzt fordítsanak erre. A bank azért tehette ezt meg, mert hogy nem volt végig piaci viszony. Hogy mondjam végig. A bankok üzletileg dolgoznak itt, hogyha az állam megengedte, hogy ilyen feltételek között dolgozzon, igen, hát akkor ez az állam problémája. Tehát innen kéne kiindulni. Biztos megengedte, mert én igen, nem sem vagyok. Igen, nézzék körül a különböző országokban, csak a határon picit kívül, ott mindjárt meglátod, hogy perceik voltak, amikor ezt a románok azon hitelezést elindították, és aztán azonnal azt mondták, horvátok, csehek, igen, lengyelek, nem is kell sorolni. Szlovákok. Tehát ugye, igen, hogy az állam kell hozzá. De ugyanaz a Raiffeisenbank nagyon tisztességes feltétellel tud Bécsbe hitelezni, uh-huh, amit itt nem tesz meg. Tehát visszatérve az adós konszolidációra, lehet, hogy az államnak ez pénzébe kerül. És ez egy apró közgazdasági számítás. Ha ebbe a rendszerbe, adós konszolidációba beteszek X összeget, ami lehet egy nagy, mondjunk 5 000 milliárd forintot.
kivált, de nem lehet annyi, mert 6000 milliárd összességében ennek a 10-20%-on történt faktor kivásása már lejjebb megyünk. Ez meg fog térülni. Én nem a 20%-ot fizetem az államnak, hanem a 100-at vissza, legfeljebb egy kicsit hosszabb időben. Igen. Eredeti törlesztő részlettel, sőt, még az alá is hagy mehessek. Ezt már majd az állammal beszélem meg, az 1%-os kamatomra, mert ha neki felelőssége volt ebben a rendszerben, akkor most legyen olyan jó, nem kérek tőle kárterítést, de azt kérem tőle, hogy hagyd fizessem ki úgy a tartozásomat, ahogy én tudom. Ott ezt az ingatlanon a jelzálog, amivel én nem tartozom, tehát otthatom vehetem az ingatlant, a saját sorsom felől magam fogom dönteni. Itt egy nagy baj van, hogy ezek a kormányok, akik ugye utolsó 20 évben regnáltak, ezek ebben keményen benne voltak ludasként ebbe az egész szerződésbe, hisz engedték a bankokat ezt csinálni, amit csináltak. Bankok karterba bűnöztek, összefonódásban. Ugye te mondtál valamit, ami engem borzasztóan meghökkentett, és sajnos azért, mert tudom, hogy igaz, azt mondta, hogy a magyar állam nagyon jól működött, mivel hogy azt a funkcióját tökéletesen behozza az adót. De hogyha egy államnak csak az a funkciója, hogy csak az adó bevonásával foglalkozon, akkor ez egy szörnyen nagy, ez egy nagyon súlyos szegénységi bizonyítvány. De bocsánat, a nemzet nem azért hozza létre az államot, hogy jelen pillanatban 100 forintból 90 forintot elvisz az állam. Miről beszélünk? Hát én tudom, hogy abszolút ki van sikolva a normális kerékvágásból az egész dolog. Hadd kérdezzek föl egy lehet, hogy nagyon naív kérdést. Ha fölállna netán egyszer valaha egy nemzeti kormány, ti szerintetek milyen lehetőség lenne neki, mondjuk külföld irányába is, külföldre szemben megvinni egy olyan elképzelést, hogy azt mondaná a Magyarországon levő bankoknak, hogy barátaim, az összes devizahitelű kölcsönt, amit adtatok, azonnal forintosítjátok, és mondjuk maximum 3%-os kamattal, mert talán azt még el lehet fogadni úgy, hogy ez még talán még nem uzsora kategóriába megy bele, 3%-kal számoljátok a visszafizetést, és amit viszont az a szerencsétlen ember ezen túlfizetett, annak a banknak ezt vissza kéne adni a hitelezőnek, vagyis a hitelt felvevőnek. Tehát szerint ezt a külföld el tudná ezt fogadni? Mondok egy érdekességet. Például Szlovákiában, hogyha kimondják egy szerződésről, hogy semmis, akkor a szlovák jogszabályok alapján azt úgy kell tekinteni, hogy az kamat és költségmentes kölcsön. És úgy kell visszafizetni annak, ha még van fennmaradó összeg. Miért mondja ezt ki a szlovák törvény? Azért, mert azt mondja, a banknak lehetősége volt arra, hogy a jogszabályok alapján készítse el a szerződést? Igen. Nem az alapján készítette el, hanem tisztességtelen szerződési feltételeket alkalmazott? Igen. Olyan szerződési feltételeket alkalmazott, amit meg sem engedett, hogy ismerje az ügyfél. Ma volt egy tárgyalásom Szegeden, ott éppen erről beszéltek, hogy nézzük meg a szerződés tervezetét, szépen a bank a Magyarországos Közjegyzői Kamarával leegyeztette, hogy mi lesz a blanketta szerződésnek a tartalma és a szövege. Majd ezt úgymond megtöltötték tartalommal, tehát a fogyasztónak a nevét, adatait beleírják, esetleg a kölcsönnek az összegét, és egy nappal a szerződéskötés előtt átküldik a közjegyzőnek. A közjegyző ugye szépen szerkezetbe foglalja, tehát kvázi kinyomtatja, pecséttel ellátja, kilukassza, ráhúzza szépen a nemzeti színű szallagját, és 135.000 forintot bezsebel. Például. Úgy, hogy az ügyfél nem is látta még azt, amiért majd fizetni fog. Úgy, hogy az ügyfél nem ismeri azt a szerződésnek a tervezetét, tartalmát,
amit majd egy nappal később neki alá kell írnia azzal, hogy visszavonhatatlan garanciát vállal arra az ügyfél, hogy azt a szerződésben leírt kötelezettségnek minden formájában eleget tesz. Itt van egy olyan probléma, hogy ezt már szoktam alkalmazni a bíróság előtt, hogy felszoktam hívni a figyelmet arra, hogy tisztelt bíróság, vegyük azt alapul, hogy a felperesek, akik itt vannak mellettem, laikusok, sok esetben 8 általános iskolával rendelkezők, vagy gimnáziummal, vagy tök mindegy, de lehet neki főiskolája is, de bocsánat, egy tanár ember, mondjuk aki énekzenét tanít, azt se látja át, és menjünk tovább ebben az esetben. Ő ott ma volt a bíróságon, fél órát adott a közjegyző arra, hogy megismerjék a szerződést, mert fél óra alatt ledarálta a szerződésnek a szövegét, és ez alatt a fél óra alatt úgymond a 8 általános iskolából összeszedett összes tapasztalat alapján döntse el a tisztelt ügyfél, hogy ő ezt úgy aláírja, hogy minden kockázatát ismeri. És ezt komolyan gondolja bárki is, hogy ezt fel lehet róni ezeknek az embereknek? Én azt gondolom, hogy nem. Főleg akkor, amikor a nagy tiszteletű kúria hanem mer dönteni devizahiteles ügyekben, és elküldi az unióhoz döntéshozatalra. Tehát ebben az esetben egy dolgot azért nem kellene elfelejteni. Van a 93/13-as EGK irányelv, illetve a 29/2005-ös irányelv. Ezek mind a tisztességtelen szerződési feltételekről rendelkezik. És azt mondja az irányelv ki, hogy ettől eltérni csak egy irányba lehet a nemzeti jogszabályoknak, hogyha erősebb védelmet biztosít. Az ügyfélnek. A fogyasztónak. Igen. Ez egyértelmű. A fogyasztónak. Miért kell a védelem? Azért, mert egy blanketta szerződést készít el a bank az ügyfél felé, egy olyan szerződést, amit nem fognak megtárgyalni, nem tudnak kitárgyalni. Mert elvileg a jogszabály alapján két egyenrangú fél tárgyalásának kellene ezt megelőzni. De ugye itt már gazdasági erőfölényben van a bank, hiszen én megyek hozzá kölcsönt kérni az ingatlanomra. Ez a kiszolgáltatott állapotban. Kiszolgáltatott helyzetben vagyok, és ő diktál. Ebben az esetben azt kell mondanom, hogy... Nem jött létre az egybehangzó akarat. Erről van szó, nem jött létre. És ebben az esetben ott a probléma, hogy meg sem ismerteti. A közjegyző aláíratja az ügyféllel, hogy megkapta és átvette az általános szerződési feltételt, üzletszabályzatot, illetve a hirdetményt. És megkérdeztük az ügyintézőt, hogy mikor adják oda? Hát aláírás után. De aláírás az gyakorlatilag a közjegyzői szerződés megkötése alatt van. Tehát átvette? Nem vette át? Megkapta? És megkérdeztem, hogy és hogyan tájékoztatják? Hát el szoktuk mondani, hogy mi van benne. Hát bocsánat, egy általános szerződési feltétel többnyire 20-25 oldal. Az üzletszabályzat hasonlóképpen. A kölcsönszerződés legalább 15 oldal, a közjegyzői jogirat. Ebben az esetben tehát az egyértelmű. Felolvasni se lehet ennyi idő alatt, nemhogy megérteni. Meg van egy másik apróság. Egy dolgot meg kell érteni. Én akkor tudok kérdezni valamivel kapcsolatban, ha értem. Ha nem értem, hogy miről szól az az irat, azt látom, hogy vannak szavak rajta, a szavaknak a jelentését esetleg megértem, de nem biztos, hogyha ilyet látok, hogy swap, meg referenciakamat, meg
kamatfelár, meg stb. És ezeket nem fogja érteni a laikus ügyfél, mert fogalmas is, hogy miről van szó. És ebben az esetben, amikor egyszer csak azzal jönnek, hogy hát most elárverezik a házamat. Mert hozott, mikor is? 2000-ben hozták azt a kormányrendeletet, ami alapján árverés nélkül bárkinek a házát el lehet árverezni, ha és amennyiben van egy közjegyzői okirata, amiben kölcsönt vett fel. Úgy, hogy kikerülve az önálló bírósági végrehajtási eljárást. És ebben az esetben azért nézzük már meg, 2000-ben ez a jogszabály melyik kormány idejében készült? Ez a polgári kormány. Hoppá. Polgári, az nem nemzeti, az polgári. Az akkor polgári volt. Ki volt akkor a miniszterelnök? Én úgy emlékszem, Orbán Viktor. Most jelen pillanatban, lehet, hogy amnéziába szenvedek. De mintha most is Orbán Viktor. Most is, ugye? Tehát ebben az esetben gyakorlatilag kiszolgáltatjuk az embereket egy olyan eljárásra, amiben a bank azt mondja, hogy hát figyelj komám, fizetsz? Nem fizetsz. Jó, akkor kényszer értékesítésre jelölöm ki az ingatlanodat, és visszük, ha tetszik, ha nem. Ja, és van egy másik probléma. Addig, amíg az önálló bírósági végrehajtás alá tartozó eljárásban ezt törvény szabályozza, a végrehajtási törvény, itt van egy kormányrendelet és plusz. Kormányrendelet szépen leírja, hogy mit, meg hogyan. Maximum annyiban van restanciája a tulajdonosnak, az ingatlan tulajdonosának, hogy amikor már elárvezték az ingatlant, és nem számoltak el vele rendesen, akkor ezt meg reklamálhatja. De bocsánat, ez nem kiszolgáltatottság. Nem kiszolgáltatták a fogyasztót. Végig arról van szó. Ugye ez a devizahitel kérdés, ez olyan óriási témakör, hogy ezt most azt hiszem 5 órában se tudnám kivesézni. Szerintem húsvét hétfőig nyugodtan talán beleférne. Van még 20 percünk. Nem szeretném kihagyni a földmoratóriummal kapcsolatos kérdéskor. 2014-ben jön felénk óriási irammal az a borzadály, hogy a magyar földet áruvá bocsátják, és ugye nem kizárható, hogy megvannak azok az erők, akik Magyarországon az utolsó kavicsot is fel fogják vásárolni. Ezáltal a magyar szinte egy ugyanolyan helyzetbe kerül, mint a Palesztina hazájában. Már most is ott vagyunk. Beszélgessünk erről. Ugye most ugye ez a devizahitel kérdése, ez azt hiszem, ha jól tudom, 1,2 millió családot érint. Családot. Igen. Családonként 5-6 embert számítunk, ugye, mert... Rossz a szám. Tehát én azt látom, hogy amikor egy szerződést a kezembe veszek, ugye nem mindig az van, hogy két ember, anya és apa van benne, hanem ott van kezesként az anyósom. 5-6 embert mondtam, hogy még hozzá lehet számolni. De nem csak 5-6 embert, igen, mert vegyük azt alapul, hogy van az adós, az adóstárs. Esetleg van az állókötelezett, kezes, meg még egy kezes. És 2-3 gyerek esetleg. És akkor még ott a gyerekek, igen, meg azok, akik nem tulajdonosok, de gyerekként, szülőként, testvérként ott laknak és ott vannak. Tehát ebben az esetben nem 2-3-as szorzóval kell számolni, hanem sokkal nagyobb ebben az esetben. Mondom, hogy a teljes nemzetet érintő katasztrófa, ez a devizahitel kérdése. És a második katasztrófa, most ugye ránk jön ez a moratórium kérdése. Amikor a magyar föld nem csak, hogy a ingatlanunkat, a házunkat viszik el alulunk, vagy fölülünk, ugye, hanem most még a termőföldet, a hazát, mint objektumot is szépen kihúzzák a nemzet alól. Megint a kormánynak az asszisztálásával. Ezzel én azt gondolom, hogy van lehetőség, amivel meg lehet fogni akár jogi úton is. Gyakorlatilag induljunk ki abból, hogy most jelen pillanatban hogyan vannak a tulajdonviszonyok megállapítva. Kik a tulajdonosok? A földtulajdonosok.
nem tudom, én számomra ez teljesen átlátható. Már mindig a Szent Koronája volt a magyar föld, addig teljesen egyértelmű volt a helyzet. Jó. Nézzük meg azt, hogy honnan vesszük a tulajdon jogot. Egy olyan rendszernek a nyilvántartásából, amire azt mondta a jelenlegi miniszterelnökünk, hogy attól elhatárolódik. Mert zsarnokságot valósított meg. Mert nem volt legitim, és azért tegyük hozzá, hogy valóban az történt, hogy erőszakos, ez köztudomású tény, ugye, hogy erőszakos módon államosították a földeket. Így van? TSZ-esítették, illetve államosították. Tehát, igen. Így van. És ebben az esetben gyakorlatilag honnan vesszük azt, hogy kié a föld? Gyakorlatilag, ha azt mondjuk, hogy a kormány behozta az alaptörvénybe a Szent Korona tan alapján ugye a történelmi alkotmányt, mint olyat. Illetve annak vívmányait. Annak vívmányait. Igen. És azért tegyük hozzá, hogy örömmel tapasztaltam azt tavalyi év szeptemberében, hogy a 21. kerületi bíróság az egyik 1937-es jogesetre hivatkozva adott nekem igazat, és szüntette meg a végrehajtást. Tehát ebben az esetben, hogyha én azt gondolom, hogy a bíróság hivatkozhat az 1937-es jogesetre, valamint az alkotmánybíróság, nem tudom, hogy jól emlékszem rá az évszámra, de talán az 1898-as vagy 68 évi törvényre, amikor a bírók jogállásáról kapcsolatosan döntött. Igen, az 68, igen. 68 évi törvényre hivatkozva semmisítette meg a bíráknak a nyugdíjazásával kapcsolatos kormányzati döntést. Ebben az esetben én azt gondolom, hogy bizony el lehetne indítani közérdekű keresetet arra vonatkozóan, hogy kérem szépen a föld tulajdon jogának megállapításával kapcsolatban, és minden földre tegyék rá az árat. Gyakorlatilag a bírósági zárat, annál az egyszerű oknál fogva, hogy meg kell állapítani, valójában rakjuk már tisztába ezt a helyzetet, hogy kié a föld. Azért természetesen mindenképpen, aki megműveli, mert attól a jogot nem lehet elvonni, aki rendesen megműveli azt a földet. Viszont az, aki spekulál ebben, akkor az valószínű, hogy nem a gazdája. A témánál vagyunk. Az a baj, hogy Magyarországon az igazságszolgáltatás és a jogszolgáltatás között egy olyan óriási nyitott olló van, hogy az hihetetlen, úgyhogy... Nem, bocsánat, fogalmazunk rendesen, Magyarországon nincs igazságszolgáltatás. Hát nincs igazságszolgáltatás. De hát ezt az egyik, István, ha jól emlékszem, az egyik peredben mondta ki a Pesti Központi Kerületi Bíróságon, vagy a PKKV-n valamelyik bíró, hogy kérem szépen tájékoztatja az itt nagy számban megjelent hallgatóságot, hogy a bíróságnak nem az a dolga, hogy igazságot szolgáltasson, hanem jogot szolgáltasson. Na most ebben az esetben azért nézzük meg, hogy kinek van nagyobb joga. Én azt gondolom, hogy van egy régi mondásunk az erősebb kutyáról. És attól tartok, hogy jelen pillanatban most ennek a levét isszuk. Közeledünk a megoldáshoz, az erősebb kutyához. Most én úgy látom egyébként ezt, hogy jogtalanság jogot nem alapít. Így van. Tehát ha már itt a legitimitás az egyik veszőparipán felmerült, akkor valójában az az alapprobléma az én álláspontom szerint, hogy ez a magyar állam nem a történelmi magyar államok sorába illeszkedő állam, hanem ez a jelenlegi magyar állam jogfolytonos a Kádár.
Kádár-féle Magyarországgal, igen, a Kádár-féle Magyarországgal. Ugye régebben a, még a Rákosit is mondtam, hogy a Rákosi-Kádár rendszerre vagyunk jogfolytonosak, de ezt ügyesen ebben az alaptörvénnyel azt kinyisszantották. A Rákosit kidobták, de a Kádár maradt. Na most, ha ez így van, már pedig ez sajnos így van, akkor ugye azon kellene elkezdeni gondolkodni, hogy egyrészt legalább mi magunk között tisztázzuk, ugye, hogy a legitimitás és a legalitás fogalmait próbálják beadni ilyen kis kanállal az embereknek, és amikor azt mondják, hogy hát lehet, hogy nem legitim, de legális, igen, akkor ők maguk ismerik el, hogy legális, hiszen a kádári törvények alapján törvényes. Tehát a törvénytelen törvények alapján törvényes egy állam és egy jogrend, hát akkor nagyon nagy a baj. Sajnos ebben élünk. És te mondtad, hogy közelítünk a kutyához, az azt jelenti, hogy a magyar nép lassan megtanul harapni, vagy mire gondoltál? Így is mondhatjuk. Igen, igen, igen. Adja az Isten. Én mindig a megoldást keresem, mint ahogy mindannyian. És azt látjuk, hogy egy pénzügyi hatalom ült ránk, egész jó magasról, mert ugye nem csak ránk, hanem a világra, csak itt mi mindig erősebben megkapjuk egy kicsikét. Mi az ellenszer? Én azt mondom, csak az összefogás. Pénzünk sose lesz annyi. De ha összefogunk, akkor ki tudjuk harcolni magunknak a jogainkat, és bármelyik kérdést, ha nézzük. A deviza hitelezéssel kapcsolatos munka az abból áll, hogy akinek feladata, az megy a bíróságra, és a bíróságon így próbálja a jogszabályok alapján több-kevesebb sikerrel. Mennyire látod, Istvánkám, hogy az a magyar nép hajlandó összefogni? Hogyha megnézed például az utolsó, még 2006-tól az eseményeket, minden mondjuk foglalkozási ágazat mindig külön demonstrált a saját kis ügyes-bajos dolgával, de sose jutott eszébe, hogy összefogjon a másikkal, aki egy héttel később demonstrált. Ugye még 2006-ban a magyar rendőrség agyba főbe verte a magyar embereket, és utána néhány évvel utána megéltük azt, hogy a rendőrök is kimentek az utcára demonstrálni, de akkor is csak a saját kis dolog, szűk mesdjéjükén demonstráltak. Nem jutott az eszükbe, hogy a szerencsétlen nemzetnek, mert nem tudom, X tagozata kint volt az utcákon a saját jogaik demonstrálni. De valahogy még sose történt meg az, hogy ez a sok kis szelet egységbe záródjon, és valóban egy komoly erőt képviselve kiálljon a jogaiért, és ki is harcolja a jogait. Ebben teljesen igazat adok neked, 56-ra szoktunk ugye hivatkozni, hogy akkor azért összeállt, aminek össze kell állnia. Ma én azt látom, hogy ki kell tűzni a célt. A cél a közösség, a nagy közösség, és akkor az érdekeinket meg tudjuk védeni. Addig meg mit tudunk tenni? Szervezni, erkölcsöt tanítani, és úgy is viselkedni. És amikor eljutnak a kis közösségek arra szintre, hogy értik, hogy mit kell tenni, merre kell menni, akkor bízunk benne, hogy a rendőr a tűzoltóra talál, a tűzoltó a földművesre, nem sorolom, tehát akkor meglátják ugye, a megint, közös érdekeket. Megint azok a problémának a sora jön elő, ugye, hogy a magyar nemzethez hozzájutó média az teljes mértékben a hatalmi kezekben van, akik abszolút nem érdekeltek abban, hogy a nemzetnek ezek a szeletei összetaláljanak egymáshoz. Borzasztó hosszú út vár előttünk, hogy tudjuk ezt megoldani, hogy ne generációk múlva alakuljon valami, hanem lehetőleg egy belátható időn belül. A tanítás és a szervezés, és ennek az intenzitása. Nem illetve még egy dolgot tegyünk hozzá. Én azt gondolom, hogy a másoknak a tisztelete és a szeretete. Ugyanis egy dolgot meg kellene már tanulnunk, hogy az erőszakkal nem fogunk elérni semmit. Tehát bárhogy is nézzük meg 2006-ot, nézzük meg 56-ot, nézzük meg 48-at, 1848-at, vagy a Rákóczi féle felkelést, ahol erőszakkal próbáltunk bármilyen nemes és igaza volt a nemzetnek, folyamatosan lenyomták, nem lehet. Viszont az összefogás az mindenféleképpen kell, a mások tisztelete, egymás tisztelete mindenféleképpen kell, és hogyha egymásba bízunk, ez a baj, hogy a média, illetve ez a én azt szoktam mondani már, hogy a sátántól való liberális eszmék gyakorlatilag annyira megfertőzték az embereket, hogy teljes mértékben befelé fordultak.
Itt mindenképpen szemléletváltásra van szükség, arra van szükség, hogy teljesen más oldalról közelítsük meg. Miért nem lehet azt tenni, hogy nem a szupermarketbe megyek el vásárolni, hanem elmegyek a sarki fűszereshez. De nincsen a nemzettudat. Ez meg az kell, nincs. Meg kell teremteni a nemzettudatot, így van. És mindenkinek és mindannyiunknak éppen ez a feladata, hogy ezt erősítsük, igenis. Én egy magyar ember vagyok, amire büszke vagyok. Büszke vagyok arra, hogy 1680-ban, ha jól emlékszem, amire te is már említetted, hogy akkor volt az, amikor Európában elsőnek mondták ki a vallásszabadságot. Nyugodtan lehetett református, katolikus, zsidó, akármi, ilyen vallást gyakorolni, nem tiltották akkor, amikor még Spanyolországban még az inkvizíció még dúlt. Miről beszélünk? És ebben az esetben gyakorlatilag ezt a régi eszmeiséget kell, és ezért mondtam azt, hogy a gyökerekhez vissza kell nyúlnunk, mert abból tudunk táplálkozni. És itt, nézzétek meg, ha kimegyünk az utcára, 56-ot meg lehet nézni, jött a fűnyíró elf, aki kidugta a fejét, lenyírták, és kész. Most, hogyha megint kiviszik az embereket, tehát Kásler Árpádnak ez a hogy ő a fővezér, vagy nem tudom micsoda, és menjünk ki az utcára, értelmetlen. Előbb-utóbb jön a fűnyíró elf, és elvisz mindenkit. De én feltennék egy gondolatébresztő dolgot. Mi van akkor, hogyha otthon maradunk? Mindenki. Otthon maradunk. Azt mondom, hogy egy hónapra bespájzolok egy hónapra való élelmet, és mindenki otthon marad. Nem megyünk el a Tesco-ba, a plázába, nem megyünk el semmi, sehova, csak leülünk, és otthon beszélgetünk. Nem megyek el dolgozni se, tehát félre ne értsen senki. Mindenki otthon marad. Otthon marad a buszsofőr, otthon marad a taxis, otthon marad mindenki. Na most ehhez kellene az, hogy tudatilag felemelkedjünk ugye a nemzet szintjére. Én nagyon régóta hivatkozom Vas Albertre ebből a szempontból, mert Vas Albert egyik utolsó interjújával azt mondta, hogy a népből nemzetté kellene válni, nemzetté kellene emelkedni. Na ez az emelkedés, ez egy lelki, tudati, spirituális emelkedés. Most erre én úgy gondolom, hogy ebben a hihetetlen agymosott világban képtelen ez a szerencsétlen magyar nép, és itt van a legnagyobb probléma, erre ma még képtelen, mindent persze meg fogunk tenni mindannyian, hogy megpróbáljuk emelni, de addig a pillanatig, ameddig ő ott ül a televízió előtt, addig a nagy testvér figyel, és addig nem tudunk hatni rá. Tehát hogyan lehet kirántani a televízió elől, hogyan lehetne ezt az emelést segíteni, hogyan lehetne ezekkel az emberekkel leülni, elmagyarázni neki, nem fogja megérteni. Nagyon egyszerű lesz erre a válaszom, és lehet, hogy szörnyű, amit fogok most mondani. Hamarosan a nagy testvér teszi meg azt, hogy az emberek leüljenek és beszélgessenek. Miért? Mert mindenki elveszíti az otthonát. Nem lesz tévé, amit nézzen. Nem lesz újság, amit olvasson. Nem lesz rádió, amit hallgasson. Mert ha nem tesz a nemzetéért, saját magáért, a családjáért valamit, akkor elveszíti mindezt. És azt, hogy hogyan? Hát én azt gondolom, hogyha a 1000 emberből áll a nemzet, aki tenni akar, akkor az a nemzet. Az az 1000 ember. A többi az lehet, hogy csak nép, de még nem jutott el odáig, hogy a tudata valóban nemzeti tudata legyen. És ebben az esetben én azt gondolom, hogy akkor már lehet, hogy késő lesz, hogyha már az utcára kerülnek ki tömegesen az emberek. És azért az az Ócsai, ugye? Ócsán készül ez a kis lakópark.
olybá tűnik nekem, hogy nagyon kis létszámú családot fog tudni ott az befogadni, ha és amennyiben itt megindulnak tömegesen a kilakoltatások. Egyszerűen nem látom a végét, gyakorlatilag naponta érdésmond 25-30 új telefonhívást kapok új ügyféltől. 25-30 ember érdeklődik naponta. Egyszerűen már nem győzzük a kollégáimmal ezt az iramot, de még eddig egy embert se küldtem el azért, mert azt mondtam, hogy nem érek rá. Addig dolgozunk, tehát itt Istvánt ismerem őt is, hogy folyamatosan dolgozik, és azok, akik ebben a munkában dolgoznak, tényleg egy nappal látéve teszik azt, és önmagában arról szól a dolog, hogy az ember valamilyen szinten küldetés tudata is van ebben a formában, de nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy valóban a nemzetet össze kell már hozni. Emlékezzünk, megint csak lehet, hogy már unalmas, hogy én mindig visszamegyek a gyökerekhez. Elég volt egyszer az úgynevezett véres kardot végigvinnünk az őseinknek. Azonnal egy emberként álltak fel. Akkor még volt nemzettudat. Akkor még volt nemzettudat. Így van. És ebben az esetben megint csak vissza kell tennünk ezt a nemzettudatot, és hogyha ezt magyarkodásnak nevezik, én büszke vagyok arra, hogy akkor magyarkodok. Ha ez nacionalizmusnak nevezik, mert a nemzettársaimnak a sorsáért szeretnék tenni, hogy jobb legyen, és megpróbálom úgy használni a Isten adta lehetőségeket és információkat, amivel rendelkezem, és ami eljut hozzám. Tehát ezek mind-mind olyan dolgok, ami szoktam ezen tréfálkodni újabban. Ugye nem olyan régen volt, március 14-én ez a nagy hóhelyzet mostanság, és ugye folyamatosan azt lehetett hallani a médiában, hogy mert a katasztrófa védők, mert a katasztrófa védők. Nem, mert a katasztrófát védeni kell? Épp erre akartam rámutatni, hogy bocsánat, az a probléma, hogy meg van fordítva minden. Azt elhárítani kell. A katasztrófa elhárítás lehetne, polgárvédelem lehetne, honvédelem lehetne, bármilyen más formában lehet, de katasztrófa védelmet nem lehet alkalmazni, mert gyakorlatilag katasztrófába fogunk akkor fulladni. Most akkor kitől kell védeni a katasztrófát, az emberektől? Mert itt... Elekülben rengeteg példa van, ha teljesen kifordított fogalmokat használunk a különböző dolgokhoz. Volt is nálam egy riportal, ami egymás után sorolta fel, teljesen kifordítva használjuk a szemeket. És itt ebben az esetben ugye gyakorlatilag visszatérve erre a dologra, itt van a lényeg, hogy az embereknek valamilyen szinten mai példa, felhív engem egy ügyfél, és közli, hogy hát jövő héten, kedden kilakoltatják, tudok-e segíteni? Kérdezem, hogy mi van, hogy van, stb. És kiderül, hogy a saját nővére indította el a kilakoltatását. És a nővére az külföldön él. És tudjátok, hogy ki az, aki úgymond a nővérének a magyarországi megbízottja, a képviselője? Hát az édesanyjuk. A helyzet az, hogy jelen pillanatban Magyarországon akkor, amikor testvér testvér ellen fordul, eljutottunk arra a pontra, aminél már én azt gondolom nem lehet tovább menni. Akkor, amikor a szülő a gyerek ellen fordul, nem lehet tovább menni. Amikor a gyerek a szülő ellen fordul, nem lehet tovább várni, hogy hova fogunk süllyedni. Tehát ennél mélyebbre erkölcsileg
tisztességileg nem lehet lesüllyedni, én azt gondolom. És ebben az esetben igenis mindenkinek kötelessége tenni valamit. Ha látja, hogy a szomszédjában baj van, akkor segítek a szomszédomnak. Ha nincs semmi baj, akkor meg leülök vele és beszélgetek. Erre mondtam azt, hogy ha egy hónapig otthon maradnánk, akkor mi lenne az eredmény? A férj és a feleség beszélget. Ha megújják a dolgot, akkor átmennek a szomszédba, és beszélgetnek. Megújtják a villant, és jön a baba. Ezt akartam mondani, hogy ennek az lenne a hozadéka, hogy 9 hónap múlva a demográfiai hullám megugorna. Tehát ez egyértelmű, és azért ez meg nem ártana az országnak. De csak annyit, hogy az elején említetted ezt a fát. Én nagyon szemléletes hasonlatnak gondolom egyébként ezt a fa kérdést, ugyanis hiába metszegetem én a lombját a fának, hiába ápolgatom a törzsét a fának, hogyha a gyökeret rágják a pajorok. Ugye? Tehát akkor az előbb-utóbb az a fa ki fog pusztulni, így van? Most már csak az a kérdés, döntsük el, hogy valójában mi is a gyökér. Mert ha a gyökeret meg tudjuk határozni, hogy mi az ugye a magyar helyzet kapcsán, akkor tulajdonképpen nagyon közel jutottunk a célhoz. Hát ha azt mondjuk, hogy ez a gyökér, ez lenne a nemzet, vagy ez lenne az alkotmány, ugye nem ez a hazugság alkotmánya, hanem ugye a magyar alkotmány, a történeti alkotmány, vagy ha azt mondjuk, hogy az a közjogi gondolkodás, amely a hatalom megosztásnak egy olyan elemi erejű rendszerét dolgozta ki, bőven ugye a középkor kezdetén, amiről hallani se akartak nyugaton még, és állandóan nyugat van mégis példának hozva, holott az a közjogi rend, ami nálunk volt, az egy valódi hatalom megosztásos rend volt, egy kiegyensúlyozás volt, ahol speciál, ugye beszéltünk a földről, hát ugye azt határozzuk meg, hogy ott birtokosok voltak. A tulajdonos az a közösség volt, amit a Szent Korona jelképezett. A Szent Korona tulajdona az a valódi köztulajdont jelenti, és ebből a valódi köztulajdonból az kaphatott birtokrészt, hogy művelje vagy műveltesse, aki valamilyen szolgálatot tett a közösségnek. Annélkül nem. Mivel ma mindenki azt látja, hogy nem hogy szolgálatot tesz valaki a közösségnek, hanem rabolja, fosztogatja a közösséget, és akár politikusnak hívják, akár nem annak hívják, csak ezt teszi. Ma olyan, ugye ez is egy pszichológiai fogalom, hogy minta, ugye? Olyan mintakövetés van ma Magyarországon, hogy kicsiben a kisember is megpróbálja megvalósítani azt, amit Gyurcsány próbál meg fent, a kisember is megpróbál erkölcstelenül, ahol tud lopni, rabolni, mert ezt látta. Hát ugye ez a közmondás nem hiába született meg, hogy fölülről bűzlik a hal. Így van. Ezt látja a hétköznapi életben az ember. Sajnos lejárt a műsoridőnk. Mi nagyon bátrak voltunk, mert ugye itt fölírtunk közel 10 témakört, aminek ki akartunk vesézni, hát 2-nél leragadtunk. De hát ezek olyan súlyos kérdéskörök, amit nem lehet 2 percen belül megoldani. Megpróbáljuk majd a közeljövőben ezt a műsort élővé is tenni, hogy az emberek majd esetleg a Skype-on keresztül élő saját arcukat is fölvállalva be tudjanak kapcsolódni a műsorban. Az biztos nagyon izgalmasá válna akkor a dolog. És azáltal azt is meg tudjuk oldani, hogy az emberek élő műsoron keretén belül közvetlenül kérdéseket tudjanak föltenni, azáltal még izgalmasabbá tudjuk tenni a dolgot. A Hun Televízió nem cenzúráz, úgyhogy végül is, aki kulturált módon föltesz bármilyen jellegű kérdést, gondolom, itt meg is fogja kapni rá a választ. Hát, ha tudjuk mi is. Hát nyilván, hogyha tudjuk, természetesen. A bölcsekköve nem biztos, hogy benne van a zsebünkben. Továbbra is úgy fogjuk szerkeszteni ezt a műsort, hogy a civil szervezeteknek a prominens képviselői, illetve a nemzetért harcoló politikai struktúráknak a vezetőit fogjuk meghívni ebbe a műsorba. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Mi köszönjük. Isten áldjon. Reméljük, hogy rövidesen újra találkozunk. Szervusz, Brigitához.